Paladin töljük majd? Auha. Nem van sok healing. Elbasztam. Már élet. Paladint? Aha, Paladin ment rá Silence. Most. Megy a counter is. Hoppá. Áj, az Isten verje meg az a keciszt. Ó, a faszom papot meg kibopoltak. Akkor bubizok én is, nehogy egyedül érezzék magukat. Hát megdobál a kis rohadék. Szar, lebehúztam. Király. Még Nem eltarts kellett ki. volna, rá kellett volna tolni. Nagyon sokan jönnek még egy Deep Knight is jön, egy Priest is. Ó, és meg is halsz, mire Egy odaér. Balward is. Gyertek gyorsan, mert meghal. Lettek a Paladin hárman healer. vannak fent izén. Paladin töljük itt lent. 3 van itt szerintem. Paladin töljük itt lent GM-nél. Ne, GM-et behúzták, vagy... Nem. Nem. Gyertek Elem- izére, gyere farmra. Megyek, 26 szek múlva megyek. Az geci sok itt a Vari meg a rugó is rajtam. Balward, menjél meg Selmi, te is létszi! Ha tudsz szakadni onnan Selmi. Már dobja le. Próbálok. a popot. Jó, meghaltam. Jó, farm, ez megy vissza neki. Múlva, ja. Jó, de mi lettél? Akkor gyere Selmi. Jó, megyek. Akkor elmegyünk innen, gondolom. Szép, valami AUE-t rakd bele. Duki, meg Megvan, csak te vagy. megvan a gecibe. Jó, akkor farm, farmra. Duki, farm. Ja. Be. Itt a druid oldalt. Még nem ment be a Olvasnom. flagroomjukba. Mindjárt Sol megvan. föl. Illetve Ráncol. Silence. De Én nem fogok meghalni. Hát itt nem tudom, itt rengetegen vannak. Árás jól? Megyek oda. Poli. Hát mondjuk, hogy Stoneba vagyok, meg Rootba, meg minden. Hát, tudsz erre. Most jó. Kirántott a dél. De pedig visszarántott. Árás jól, árás. Tölcsölöm. Nem tud. Erre mindjárt meghal. Ciklomba vagyok. Tölcsölöm. Az Árás nem jól. Megvan. kérdés. Megyek Jézus. vissza. Kézé, király, szép. Kifíreltek, meghalsz Néger jól, veszés. meghal. Már akkor nem nagyon, kell. már Már meghalt. Kit érdekel? Halljaj. Hagyjátok őt, ne híleljétek. 1-0 van. 1-0 van. Kiviszi a Mindenki fegyet. nyugodjon le a picsába. Oké. Édes Istenem. Itt vagyok, mondjad. Megyek be 35 szek. Mindegy, Balward, Csuka, meg Sanyos, azért valamit próbáljátok meg, mert középen itt tartjuk őket. Én fogom Valamilyen a polát, szinten. ne bírjon bemenni. Én már itt Szedjétek vagyok le. a flagroomnál. Egyszer rajtam annyi Jó. debuff van, hogy az valami... Állj rá, Cikló. ez itt lehet megpusztulik. Állj rá gyorsan, Zsol. Megy. Mindjárt ott vagyunk. Vegyétek meg. Öljétek meg A most. nyakát, a nyakát. Én rajta vagyok. Azaz. Geci meghalt. Akkor hova menjek, ha éledek? Fölmenjünk elemre. Sanyos, te hol életsz? Jó Már druidot. Tekerem farmot. Na, akkor menjünk Most. Snukival arra. PC-zétek a többit. Gyere Snuki, itt hátul, osonjunk el. Ide gyere a kurva életbe. Megyünk, oda megyünk a szentség, bassza meg már. Megy utánunk a lok. Jó van, Vigyázz. hagyj jöjjön. Pörgök. Meghal a druid. Meghalt. Szép.